Jó estét kívánok, tisztelettel és szeretettel köszöntöm kedves nézőinket, Nagykunsági Krónika közéleti magazin műsorunkat látják. Kérem, tekintsék meg mai műsorajánlónkat. Kedves nézőink, most Aktuális Kérdések című heti magazin műsorunk külön kiadása következik. Köszöntöm nézőnket! Lovagudvarba Szent Mári Jánossal beszélgettünk, elérkezett a tanév. Kovácsos séfecskéknek is egy ilyen összegző kis délutánja van. Itt mögöttünk már Nyírini Kátai Katalinnal készülnek elő a diákok, de mi is készül a mai napon. Hát egy ilyen évösszesítő lenne, egy kis grillezés az udvaron, a lovagi udvarba, egy kis paprika, egy kis répa, zöldségek, akkor egy kis csirkemell, egy kis sajt, és lényegében ezt fogják a lányok most elkészíteni. De azért itt én láttam gyömbért, láttam kukoricát, tehát láttam azért olyan dolgot, amit nem biztos, hogy mindenki grillez otthon, mondjuk banánt. Meg sok olyan dolog van, ami nem biztos, hogy mindenkinél az asztalra kerül. Igen, lényegében ezekkel akarom kiegészíteni azt, hogy a diákok lássák azt, hogy ezeket a gyümölcsöket is lehet ugyanúgy grillezni, mint az almát, a banánt, bármi más egyéb gyümölcsöt. Igaz, jól lesz egy kis szilva is, de az még most jelenleg nincsen. És hát azért meglepetésként oda bent pedig majd egy kis sütemény is készül. Igen, egy leveles tésztából készült sütemény fog elkészülni nem soká. Áruljuk el, hiszen mivel láttuk, hogy egy hájas tésztát szeretnének a lányok készíteni, azért Karcagon ennek nagy hagyományai vannak, most ez egy picit máshogy készül, hiszen nem az eredeti sertéshájból, hanem előrevett sütemény alapból. Igen, ezek egy ilyen bolti leveles tészta, ugyanaz, mint amit a őseink készítettek, csak ezt már modern technikával gép készíti gyorsabban, ugyanúgy pihentetik, hűtőbe tárolják, és utána mindig óránként egyszer a gép átmegy rajta, és úgy hajtogatják, és a végén ugyanaz lesz. Az a lényeg, hogy a vágásnál lehessen látni, hogy az hány rétegből van, és a rétegeknél lehet látni, hogy azok hajtva volt, vagyis pihentették közbe. Igen, azt gondolom, hogy itt lehet elrontani, hogyha valaki ezt sietteti, akkor nem igazán lesz szép a süteménye, és nem lehet ilyen szépen megszámolni a rétegeket. Igen, a pihentetés és a vágás nagyon lényeges, nem lehet úgy, mint egy kenyeret vágni, hogy erősen lefele, mert akkor magukat, a lapokat összenyomja, és akkor a kés annyira, mint egy olló, hogy összefogja, és akkor nem fog feljönni. És egyébként mit tapasztalt ebben a tanévben, hiszen azért sok-sok mindent készített a lányokkal, hogy mennyire kezdik mondjuk megszeretni a cukkinit, mennyire idegenkednek még esetleg mondjuk a gyömbértől, vagy azért már itt az elmúlt években ez sikerült egy picit megszeretetni velük? Igen, nagyon sokat kell foglalkozni velük, hogy magat az alapanyagokat nem ismerik. Ez a lényeg, nem is annyira a főzés, hogy azt a gyömbért például mit lehet belőle készíteni. Lehet teját, fűszernek, bármi más egyébre lehet felhasználni, és ezt meg kell nekik mutatni, el kell magyarázni. És ez a lényege, hogy most is azért hoztam külön banánt, meg egyéb dolgokat, mert hogy a banánba is olyan banánt kell hozni, amelyik süthető, mert nem minden banán alkalmas a sütésre. Akkor ezt majd meg is mutatjuk, hogy mit kell nézni, hogy mi alapján válogassunk, de egyébként látok itt azért fűszernövényeket is. Igen, a fűszernövény, most olyan fűszernövényt, kis csokrot csináltunk, amit olajba áztatjuk, és akkor a sütéskor be fogják ecsetelni. Ezt a fűszeres olaj lényegében így lesz, hogy nem benne van a fűszerbe beleszórva a bors, a só, meg egyéb dolgok, vagy más fűszerek, hanem a zöld levelén oda dörzsöljük az olajosan, és akkor egy bazsalikum, meg kakukkfű, vagy más egyéb zöld növényekkel lehet ízesíteni ilyenkor a sült húst. És egyébként mi a titka a jó grillezésnek, hiszen mondjuk én még narancsot nem láttam grillezni, majd én is kíváncsian várom, hogy a lányok ezt megcsinálják, de mi az, amit nem lehet, vagy mindent lehet? Hát én azt hiszem, hogy,
hogy az a lényege, hogy az a karamell ízek jöjjenek ki, például a narancsnak is az édeskés finom íze, persze kap egy picike kis karamell ízt, és akkor rögtön megváltozik. Ugyanúgy lehet citromot is, kipróbálhatjuk azt is, hogy mennyiféle gyümölcsöt lehet grillezni. Azon kívül húsok mellé eszmetlen finomak az ilyen gyümölcsök. És hát azért sokkal kevesebb olaj kell, mint hogyha ugyanezt mondjuk olajban sütnénk meg, bundában. Igen, természetesen. Az a lényeg, hogy a grill lapnak a hője az kellő hőmérsékleten legyen, hogy az, amit ráteszünk, tudjon sülni is, meg karamellizálódni is, vagyis nem kell annak a gyümölcsnek, vagy annak a húsnak teljesen megsülni, hanem az a lényeg, hogy olyan roppanós legyen, hogy a felületet szépen meggrillezzük. Itt át is adom a grillnek, hiszen már látjuk, hogy megfelelő hőmérsékleten van. Jó munkát kívánunk, és akkor azt, hogy a jövő tanévben pedig újabb dolgokat tanítson meg a kovácsos séfecskéknek. Jó, hát nagyon szépen köszönöm. Irini Kátai Katalinnal beszélgetünk, miközben itt a lányok már megkapták a feladatot és dolgoznak. Oda bent a konyhában a leveles tésztárban ön segített nekik. Mennyire jellemző egyébként, hogy a lányok sütnek otthon? Tehát szoktak ilyen élménybeszámolót tartani, hogy amit itt elkészítettek otthon is elkészült? Megmondom őszintén, hogy nagyon sűrűn nem hallom, de azért vannak olyan esetek, amikor elmesélik, főleg amit itt elkészítettünk, azt otthon is kipróbálják a szüleikkel. És egyébként mennyire szeretnek újakat megtanulni? Tehát itt azért minden évben van grillezés, de minden évben egy picikét másabb és komolyabb feladatot kapnak. Szerintem nyitottak a lányok, minden újra, szívesen dolgoznak. Igazából kell még mindig egy kis segítség. Tehát az önállóság még mindig nem olyan fokú, ahogy már én elképzeltem, de bízom benne, hogy mire ennek a séfecske kurzusnak vége lesz, a 6. év végére azért több önállósággal rendelkeznek majd. És hát azért beszéljünk a terített asztalról, és hiszen mivel megnéztük, most minden pöttyösbe öltözött. Igen, most úgy gondoltuk, hogy egy kis nyári hangulatban egy kis pöttyös díszítéssel állunk elő, és a szalvétát, a szalvétagyűrűre nagyon szép kis organza szalagot tettünk, és nagy díszítést nem tettünk, csak a piros-fehér dominál, ami szépé teszi az asztalunkat. Én azt kívánom, hogy jövőre is sok új dolgot tanuljanak meg együtt a lányokkal, és utána pedig minél többet számoljanak be arról, hogy egy különleges ízt megszerettek, és most már ők is alkalmazzák otthon. Köszönjük szépen! Én is ezt is szeretném, és nem utolsó sorban azt, hogy az év végén megmutathassák, hogy önállóan mit tudnak elkészíteni. Köszönjük szépen! Mi is köszönjük! Kedves nézőink, most az elmúlt napok fontosabb városi eseményeit összefoglaló karcagi híreink következnek, kérem tartsanak velünk! Hazánkban jellemzően néhány naponta váltakoznak a frontok, vagyis találkoznak a különböző hőmérsékletű légtömegek, amely az arra érzékenyeket bizony megviseli. A szervezetre gyakorolt hatások közül a legjelentősebbek a hőmérséklet, a levegő nedvesség tartalma és a szélerősség. Sokan még a légnyomás változást is okolják a tünetekért. Alapvetően azok szenvedik meg inkább a frontok változását, akik eleve betegek, legyengültek, érzékenyebbek a hormonális változásokra, tehát az egyik legveszélyeztetettebb csoport ebből a szempontból a leterhelt, stresszes életet élő nők csoportja. Egyes kisgyerekeknél is megfigyelhető, hogy ilyenkor többet sírnak, rosszul vagy éppen hosszabban alszanak, megváltozik az étvágyuk és különösen az erősen szeles napokat viselik rosszul. A frontok sajnos a pánik betegek állapotán is ronthatnak. Felerősödhet a szorongásuk, ami kihat a légzés gyakoriságára, a szívritmusra, a vérnyomásra. Bizonyos megfigyelések szerint a levegő megváltozott ion összetétele miatt a szerotonin szint is csökken, ez szintén nem jól hat a pánik betegségekre. Vannak néhányan, akik a melegfront beköszöntét érzik meg, jellemzően már néhány órával azelőtt, hogy az betörne.
Ilyenkor nehezebbé válik a koncentráció, fáradtság, vagy éppen ingerlékenység jelentkezik. Emelkedik a vérnyomás, a pulzus, erősödik a szívinfarktus és gyulladási hajlam, és gyakrabban fordulnak elő balesetek. Többen számolnak be ilyenkor fejfájásról, és az arra hajlamosak migrénes rohamokra is számíthatnak. A leggyakoribb panaszok az angina pectoris, a trombózis, embólia hajlam, haszmás roham, reumás fájdalmak, keringési elégtelenség, vakbélgyulladás, migrén, vérzések, depresszió. A hirtelen betörő hidegfrontoknál idegességet, robbanékonyságot figyelhetnek meg magukon az érzékenyebbek, ugyanakkor a reflexeik romlanak. Jellemzően ilyenkor emelkedik a koraszülések aránya, szaporodnak a gyomor, vese és epepanaszok, jellemzően görcsök formájában. Ez a görcshajlam veszélyezteti a szív koszorú ereit is. A közvetlen hideg hatás rossz hatással lehet a reumatikus fájdalmakra, csökkenhet a vérnyomás, és az epilepsziásoknál is gyakrabban jelentkezik ilyenkor roham. A leggyakoribb panaszok ilyenkor a reumás panaszok, a görcsök, a gyulladások, a gyomorfekély, kólika, agyvérzés és aszmás roham. Bakó Lászlóné érzékeny a melegfrontra. Elmondta, hogy neki a vérnyomása ingadozik frontváltozáskor, nem tud mit tenni, ilyenkor többet pihen. Vérnyomásos vagyok. Szívemmel probléma van, és a melegfront. És hogy mit tetszik, hogy tetszik mondjuk kiküszöbölni ezt? Kiküszöbölni? Pihenni tetszik. Tűröm, viselem. Viselem. Kis Krisztián a családjával épp a fürdőbe tart. Elmondta, hogy nem csak ők, hanem a gyerekek is megérzik a frontváltozásokat. Ilyenkor ők is nagyon nyűgösek. Fejfájás. Meg ez a letört hangulat. Meg a nyűg. Ja, a gyerek. A nyűgösködés. Ő rájuk főleg ez. És hogy viselkednek ilyenkor? Hát, nagyon nyűgösek. Nagyon nyűgösek. Rosszak. Hogy próbáltok meg tenni az ellen, hogy ne legyen így? Foglalkozunk velük, bent valamit, más nem tudunk. Meg majd a strandot. Uh-huh. Igaz? Fazekas Gabriellát a hidegfront viseli meg, ilyenkor sok kávét és vizet iszik. Fejfájás. Uh-huh. És hogy próbál tenni az ellen? Sok kávét iszok, meg vizet. Uh-huh. Pihenés? Az is. Igen. És sok front, munka. Melyik frontra érzékeny leginkább? Szerintem mindkettőre, hideg-meleg egyaránt. Uh-huh. És melyik viseli meg jobban? Hideg. Uh-huh. Akkor jön a fejfájás? Igen. Köszöntöm nézőnket, hamarosan kezdődik a Madarász Színű Egyesített Óvoda Pedagógus Nap ünnepsége. Gulyás Ferenc intézményvezetővel beszélgetünk. Itt mögöttünk már hallatszik, hogy érkeznek a leendő kitüntetettek. Nagyon sok világot látok, ami jelzi, hogy nagyon sok kollégát fognak ma köszönteni. Szeretettel köszöntöm én is a Karcag Televízió nézőit. Igen, az évzáró pedagógus napi ünnepségünkön köszöntjük a nyugdíjba menő kollégáinkat, és köszöntjük a kitüntetett dolgozóinkat. És hát ezen a napon vagyunk együtt, amikor a 9 óvoda valamennyi dolgozója és a nyugdíjasak is együtt lehetünk. Akkor mondjuk el, hogy kik lesznek azok, akik először azokat, akik nyugdíjba mennek a mai nappal, lesznek elbúcsúztatva a kis óvisaik által. Ezen a mai napon 4 óvodapedagógusunktól búcsúzunk. Zsírosné Egyedi Bolya, kolléganőm a Táncsis 17-es óvodából megy nyugdíjba. Ökrösné Kara Judit, Tündike óvonéni, ő a Kinizsi úti óvodából. Vadai Gyuláni Anikó óvonéni, ő a Takács Péter úti óvodából. És Tóth Jánosné Margó óvonéni pedig a Zöldfa úti óvodából. Dajka nénieink is mennek nyugdíjba, a Csokonai úti óvodából Lajtos Lajosné Margitka, Kerekes Lászlóné Jutka Dajka nénik, a Takács Péter úti óvodából Mátyus Lőrincné Margitka néni. De még itt nem ér véget a sor, mert az idén fűtőjeink is mennek nyugdíjba, 2 Laci bácsinktól válunk meg, Nagy Laci és Kun Laci fűtőjeink mennek nyugdíjba ebben az évben. Akkor őket majd köszöntik a kis óvisaik, viszont itt vannak mellettünk ezek a gyönyörű díjak. Ezeket kik fogják kapni a mai napon? Az intézményünk által alapított díjakat minden évben 1 óvoda, 3 év pedagógusa díjat adunk, 1 év óvodája díjat és 2 év munkatársa díjat kapnak a dolgozójaink. Az év óvodája díjat ebben az évben a Szimovodán kapja. Pedagógus díjat Zsírosné Egyedi Bolya kolléganőm,
Harsányiné Szabó Ilona és Ökrösné Karatündike kolléganőim fognak kapni. Az év dajkája díjat pedig Kerekes Lászlóné Jutka és Mátyus Lőrincné fogják kapni. Harsányinő Szabó Ilona kolléganőm, ő az Ördfaúti óvodának a tagintézmény vezetője. Többieket pedig már az előbb hallottuk, hogy más elismerést is kapnak. Mennyire izgulnak az óvisok, hogyan készültek a mai napra, hiszen úgy tudom, hogy délelőtt megvolt a tanévzáró értekezlet is a pedagógusok részére. Igen, a tanévzáró értekezleten a nevelőtestületünk valamennyi tagja vett részt, ahol a szakmai munkánk eredményeit elemeztük, értékeltük az ez évi feladatok teljesítését, és hát a délutánra ez az ünnepi része a tanév zárásának, a nevelési év zárásának. A gyermekek műsorral készültek, készülődtek az elmúlt időszakban, hiszen most voltak nemrég az óvodákban az évzáró csoport búcsúzások, a nagycsoportosok elköszöntek az óvodától, és a mai napra pedig kis versekkel, dalokkal készülnek, és előadásokkal. Lesz, aki köszöntő verset mond, a végén pedig lesz egy intézményünknek egy újabb kis felfedezetje a tehetségeink között, aki énekelni fog, ő most először fog színpadra lépni nagy közönség előtt, és emellett még visszajönnek volt óvodásaink is, akik hangszeres játékkal színesítik a műsorainkat. A Györffy István Nagykun Múzeum idén először csatlakozott a 16. Múzeumok Éjszakája országos rendezvénysorozathoz. Ennek az oka az volt, hogy a korábbi években ez mindig a birkafőző fesztivál idejére esett. A legkisebbek rajzolhattak, a nagyobbak a Nagykunsági Népművészeti Egyesület tagjainak irányításával kipróbálhatták a veszőfonást, a kunhímzést, a csipkeverést, az előcsarnokban pedig a csigacsinálást is. A Nagykunsági Népművészek Egyesületének tagjai, akik amúgy is sűrűn itt van, szoktak lenni, ők vannak és ők tartanak bemutató foglalkozásokat, illetve mindent ki lehet próbálni. A mi munkatársaink kint csigát csinálnak, 6 órakor tárlatvezetés lesz, illetve 8 órakor, illetve utána, amikor érdeklődés úgy adódik, akkor addig vagyunk bent, ameddig vagyunk, és közben majd meg lehet kóstolni a slambucot is. Múzeumok éjszakája az a múzeumok reklámozásáról is szól, nagyobb tömegben. Másodtól már ez régen bevett szokás, már ugye ilyenkor féláru belépőjegyet szoktak szedni. Mi most, mivel még ez ugye újdonság nálunk, most nem kérünk belépőjegyet tárlatvezetésre sem, tehát most minden programunk ingyenesen zajlik. 6 órától este 10-ig óránkénti indulással tárlatvezetést tartottak az érdeklődőknek. A múzeum állandó és időszaki kiállításáról Kántor Éva történész és dr. Nagy Molnár Miklós, akitől azt is megtudtuk, jövőre a múzeumok éjszakáján az sem elképzelhetetlen, hogy a pincében is lesz program, hiszen elemlámpával az igencsak zegzugos helyről nem is olyan egyszerű kitalálni az ajtóig. Ha nem ütközik a birkafőzővel, akkor úgy látom én is, hogy érdemes lesz a jövőre is majd kísérleteznünk a programmal, akkor még bővítünk is, hiszen mindenből tapasztalunk, úgyhogy megtanuljuk, hogy lehet majd csinálni. Lehet, hogy a múzeum pincéjét is felhasználjuk majd valamire, egy éjszakai tárlatvezetésre, mondjuk elemlámpával a múzeum pincéjében, tehát azt hiszem azért érdekes lehet mindenkinek. Annak jártunk utána, hogy Abáczalókon milyen mértéket ölt a kerékpáros turizmus. Szabolcsiné Judit Budapestről érkezett ebbe a térségbe. 10-12 évvel ezelőtt látogatott el Abáczalókra, így a rendezett parta kellemes környezet nagyon magával ragadta. Másodszor vagyunk itt, egyszer még évekkel ezelőtt, talán 10-12 évvel ezelőtt voltunk itt, még kicsik voltak a lányaink, és akkor kihasználtuk itt a strand okozta élményeket, nagyon jó volt, és nagyon sokat biciklizünk Budapest környékén, a Pilisben, és most azt terveztük, hogy ezen a hétvégén körbe túrázzuk biciklivel a tavat. 5-6 éve a kerékpározás szerelmesei, ami által az ülő fizikai munka után valódi felfrissülést tapasztalnak párjával. Bejárták már a Balatont, és jelenleg a Tiszató meghódítására készülnek. Balatont tavaly körbe toltuk 2 nap alatt, az idén ez is célba vettük, 1 nap alatt szeretnénk majd. És hát a Pilisben most voltunk a Hutákban, úgyhogy nagyon szép helyeket. Most az idei nyár az ilyen biciklitúrákkal fog eltelni, ez a tervünk.
Dr. Svéda Szabolcs és felesége Lilla, a Karcagi Kátai Gábor Kórház sebészeti osztályának főorvosa, akik Nyíregyházáról érkeztek erre a tájra. Munkájából eredően nagyon sokat koncentrál, és emiatt is egyfajta kikapcsolódás számára ezen sport. Tavaly már a Balatonon is jártak, és Ausztriában is tekertek már körutakon. Elég gyakran kerékpározunk. A Balatont is többször már körbe kerékpároztuk. Idén a Tisza-tóra terveztük, hogy eljövünk és megnézzük, hogy milyen itt a kerékpározási élmény. Dr. Svéda Szabolcs szerint kiváló csapatélményt ad egy ilyen utazás. Egyszer egy nagyon jó csapatélményt ad, hogyha többen tudunk menni. Háttérben a szüleink láthatók, akik szintén velünk fognak a mai nap tartani, és ez egy ilyen összekovácsoló erő is lehet akár, és példaként is szeretnénk megmutatni. Gyakorlatilag azt gondolom, talán az eső az egyik akadálya, de nagyon szeretünk bármilyen időjárásban, nem ijedünk meg semmitől. Egyébként ezek a körtúrák azt gondolom nagyon jó ritmussal is vannak kidolgozva. Ha fáradnánk, addigra pont megérkezünk mindig valahova. Úgyhogy nem muszáj túltervezni a dolgot, egy picit adni kell az élmény irányába is. A tavaszi változékony időjárás nem kedvezett a borsó termésnek. A termés harmad annyi lett, hektáronként mindössze 2-3 tonnát tudtak betakarítani a gazdák. A csapadékhiányt és a légköri szárazságot az öntözés nem tudta teljesen ellensúlyozni. Van olyan terület, ahol 80-100% a termés kiesés. A idei évjárat harmad féltermést eredményezett az ipari zöld borsó termesztésben. Ez az elsősorban a szélsőséges időjárásnak köszönhető, és a így felszaporodó kórokozóknak, illetve a hajdúságban, ahol a zöldborsó területeknek a jelentős része található, a nagy esőzések és a belvízkárok is rengeteg borsó területet tönkretettek. Az idei évben jelentős fuzáriumfertőzés volt a zöldborsóban, ami egy alattomos és kezelhetetlen kórokozó. Ez ellen nem tudunk védekezni, egyes évjáratokban jobban előjön, az idei évben pedig teljes pusztítást csinált. Az jellemző rá, hogy a borsó alulról kezd felszáradni, és a végén betakaríthatatlanná válik. Jobb esetben egy fél termés, harmad termés le tudunk szedni róla. Az idei évben jellemző termés átlagok a 2-3 tonnás átlagok. Ez a tavalyi év 6-7 tonnás termés átlagához képest teljesen övön aluli, hogy így mondjam. Időjárási viszontagságok miatt a borsó fejlődésén is látszódik, hogy megzavarta. A borsó emeletenként köti a termést, és a mellettünk lévő borsón látható, hogy ez még a mai napig nem fejezte be a fejlődését, még a virágok is láthatók, és folyamatosan hozza a hüvelyeket, amik nem érnek be, hanem kis töppet szemeket tudunk róla leszedni, ami a gyár számára feldolgozhatatlan. Az idei évben ugye szerződött árakkal dolgozunk, de ez a féltermés, harmadtermés, amiről beszélünk, ez valószínű elveszít a gazdák kedvét a további termesztéstől. A jövő évben nem biztos, hogy olyan nagy lendülettel írják alá majd a szerződéseket, ahogy az idei évben tettük ezt, és valószínű, hogy áremelkedés várható, elbírná az ágazat, mert az utóbbi években stagnált az ipari zöldborsó ára, nem volt áremelés, a költségek, inputanyagok, műtrágya, növényvédőszer, vetőmag, azok ugye folyamatosan emelkednek emellett, nem is kis, hanem ilyen 4-5%-os arányban. A karcagi piacon arra panaszkodnak az árusok, hogy idén hiánycikk a zöldborsó, pedig nagyon keresték. Elszórtam a magot, és képzelje el, hogy az 5 sor kikelt, háromszor tudtam megszedni, de csak annyit, hogy egy-egy kis zacskó, három kis zacskóval be tudtam tenni a hűtőládába. Nem tudtam hozni a piacra. Tavaly annyi borsom volt, hogy alig fértem tőle. Az idén nem volt. Jött egy asszonyka, kérdezte, hogy mennyi a borsó, és mondta itt a mellettem levő két kis zacskóval árult, 750 kilója. Azt mondja, hogy lesz még az olcsóbb is, mondom, nagy tévedés, drágám, nem lesz olcsóbb, mert nem tudtuk elvetni, ott van az acskóba a borsó. Amit később vetettünk, kisekelt,
mert rájött a szárazság. A hiányt fagyasztott áruval pótolják a vevők, mert az olcsóbb és véleményük szerint ugyanolyan egészséges. Szabó Imréné idén még nem tudott friss magyar borsót vásárolni, mert nem lehetett kapni. Nagyon kevés. Hát az a hideg mostan betette mindenre, úgyhogy semmi nincsen. Nem tudtuk elvenni. Nem, meg nem is keltek ki. Hát a fiam már 10 éve keltezik, szóval anyu ilyen még nem volt, hogy nem kelt ki az öcségem. A borsó jelenleg 800-1000 forint közötti áron kapható, de az idei termés kiesés miatt jövőre újabb áremelkedés jósolnak a termelők. Negyven éves születésnapját ünnepelte a Karcagi Egyetértés Nyugdíjas Vasutas Klub. A megjelent helyi társklubokat, valamint a vasutas klubok tagjait, akik az ország számos helyéről érkeztek, valamint a 86 egyetértéses tagot, Shermanné Kása Erzsébet klubvezető köszöntötte, majd felidézte az elmúlt 45 évet. Én egy igazi vasutas családból származom. Apai és anyai nagyszüleim mind vasutasok voltak, a nagybácsik, nagynénik is az apám kivételével mind vasutas volt, és aztán mi úgy már távol kerültünk. Egy bátyám még mindig az, még dolgozik is a svájci államvasutaknál. És igencsak időskoromban egy vasutashoz találtam az életemet kötni, aki már akkor nyugdíjas volt, és akkor már eljárt a klubba, és én természetesen mentem vele, és rögtön azonnal lemondott a klubvezetéstől az akkori klubvezető Kocsis Istvánné, és én nagy nehezen első szóra rögtön elvállaltam, hiszen egy évvel azelőtt mentem nyugdíjba, és 55 évesen egy 38 éves közművelődésbe töltött idő után én nekem ez olyan öröm volt, ami még most is tart. Ebből 19 már az ő nevéhez kötődik, és az is kiderült, hogy a vasutas nyugdíjasok minden évben számos helyre kirándulnak, és fedezik fel hazánk szép tájait, ismerkednek meg helyi szokásokkal, hagyományokkal, de rendszeresek a Karcagi Klub találkozók is. Tartozunk egy országos szövetséghez, ő eleve kézben tartja Soprontól Záhonyig valamennyi nyugdíjas vasutas klubot, ennek mi is tagjai vagyunk alakulása óta, és egyrészt a klubok egymás közt megyünk egymás rendezvényére, másrészt mi minden hónapban megyünk kirándulni. Egyszer egy naposra, egy évben egyszer pedig úgynevezett négynapos kirándulásra. Mi bejártuk igazán is Pécstől Sátoraljaújhelyig a négynapossal. Most Hódmezővásárhelyre megyünk, és nagyon jó leső érzéssel tölt el az, hogy mi ezt is láttuk, mi ezt is ismerjük. A jeles évfordulóhoz gratulál Dobos László polgármester is, aki hasonlóan tartalmas programokat kívánt a következő évekre is a klubtagoknak. Minden egyesület nagyon fontos számunkra, hisz mindegyik egyesület valamilyen szegmens takar le, és olyan csoportokat fog össze, akik valahogy egy ívásúak, azonos gondolkodásúak, és minden ilyen egyesületi munka a város életét nagyban színesíti, és segíti is természetesen. Amikor olvastam a meghívót, és láttam, hogy 45 éves jubileumát ünnepli az egyesület, úgy belegondoltam, hogy elég kiskölyök voltam akkor, amikor ez az egyesület alakult. Örömteli, hiszen ez azt jelenti, hogy ereje van ennek az egyesületnek. Nyilvánvalóan mindig olyan személyek vezették, akik egyben tudták tartani a közösséget, valószínűleg úgy, hogy olyan célokat határoztak meg maguknak, ami az egyesület tagjainak megfelelő volt. Ezért is lehetett elérni ezt a bizonyos 45 évet, és én nagyon sok 45 évet kívánok még ennek az egyesületnek. A Vasutas Nyugdíjas Klubok Országos Szövetségének alelnöke és a szolnoki Voke Csomóponti Művelődési Központ vezetője is köszöntötte a karcagiakat. Nagyon nagy öröm számunkra, az egész elnökség számára, hogy ilyen nagy megtiszteltetés ért bennünket, hogy egy 45 éves klubot köszönthetünk. Az országban 47 vasutas nyugdíjas klub működik, mintegy 3000 fő
van a klubokban, dolgozik együtt. Nagyon-nagyon fontos, hogy az idősek, különösen azok, akik egy szakmában dolgoztak valamikor, vagy zömük egy szakmában dolgozott, valamilyen úton, módon kapcsolódjonak egymáshoz, hiszen az időskor az nem jár a lebutulással és az életnek a megszakadásával, hanem egy második élet kezdődik el a nyugdíjazás után, és ebbe szeretnénk mindenkinek, aki a Vasutas Nyugdíjas Klubok Országos Szövetségéhez tartozik, segíteni. És ezért borzasztó fontos, hogy 45 éves klubjaink is vannak, és ennek borzasztóan örülünk. Kovács Imréné Erzsike néni szavalata után szolnoki művészek adtak műsort. A férfi kórust Juhászné Zsákai Katalin karnagy vezényelte, aki maga is karcagi. Ma a MÁV férfi kórust hoztam, akik 143 évesek, és vendégségbe hoztunk a Kodály kórusból hölgyeket is, mert most szoktunk együtt is énekelni, mint Kodály MÁV vegyes kar. És hát a kötődésről, én karcagi születésű vagyok, a szüleim nagyszülőkig visszamenőleg vasutas családban nőttem fel, és 8 évig effektíve a vasútállomáson. 8-tól 16 éves koromig ott laktunk, tehát tényleg a mozdony füstje megcsapott, hogy úgy mondjam. A férfi kórus erre az alkalomra kiegészült a Bartók Béla Kamara kórus hölgytagjaival, és így adtak csodálatos hangversenyt az ünneplőknek és a vendégeknek. A Dance Club csoportjai mutatkoztak be abból a 28 kis csoportból, akik karcagon működnek a Dériné Kulturális Központban. Az előadásra megtelt a terem, a gyerekek ügyesek voltak, Vastaps fogadta a produkciókat. A kulturális intézmények nem csak helyet adnak egy-egy közösségi programnak, de maguk is a közösségek felkarolásának, ösztönzésének, támogatásának motorjai lehetnek. Kíváncsi vagyok, hogy a jelenlevők közül tudják-e, hogy hány kis csoport vagy közösség működik a Dériné Kulturális Központban. Kis tippelést azt elvárok, mondjatok egy számot. Te mennyire gondolsz, hány kis szakkörünk lehet itt a Dérinében? 18 helyett 28. 28 kis csoportunk van, a gyermekektől a szépkorúakig, minden korosztálynak kínálunk lehetőséget a szabadidő hasznos és kellemes eltöltésére, művelődésre. Van csipkekör, foltvallókú, nyugdíjas klubok, piacszínjátszó csoport, 5 néptánc csoport, nyugdíjaklub, babamama klub, modern tánc és balett, és ettől az évtől működik egy táblás römi klub is. Az említett közösségek közül ma két csoportunk mutatkozik be a közönségnek. Bízom abban, hogy egy kellemes órát fogunk tölteni el együtt, és mindenkinek jó szórakozást kívánok. De hát hadd szóljak az előttem lévőkről is. A Dalma Dance Clubot 1998-ban, pontosan 20 éve alakított a győri Dalma Török-Szent Miklóson, már az ország legnagyobb tánciskolájává fejlődtek, több mint 40 településen közel 1000 tanulóval dolgoznak. Főleg modern tánc és mazsorett tanszakjaik vannak, tanulóik rendszeresen vesznek részt hazai versenyeken, már egész amatőr szintől támogatják a versenyzést a gyerekeknek. Eddigi fellépésekről nem távoztak érmek nélkül. Nehezen találnak jól képzett munkaerőt az alföldi szállodákba, éttermekbe. A szakemberek azt mondják, hogy nem a munkaerő hiánya a legnagyobb gond, hanem a képesség és képzettség hiánya. Hát elsősorban itt a időseknek a kikopása eredményezi a szakember hiányt, a másosorban meg a fiatalok nem töltik be azt az űrt, ami keletkezett, ugyanis nem feltétlenül azok a fiatalok választják ezt a pályát, akik erre megérettek. Erre a típusú munkára nem feltétlenül alkalmasok, nem jó szakmát választottak általában, mert ide mind kommunikációkészség, mind pedig az idegen nyelv szükségeltetik. Meg kell, hogy szólaljon a vendég előtt a fiatal. A turisztikai vállalkozásoknak a meglévő dolgozók megtartása a legfontosabb feladat, mert így a fiatal munkavállalók tapasztalt kollégáktól tanulhatják meg a szakma fortéjait. Általánosan elmondható ma Magyarországon, hogy nagymértékű a munkaerőhiány, a szakemberhiány, a turizmus és a vendéglátás területén is ez a jellemző. Igyekszünk
megteremteni a megfelelő munkakörülményeket a dolgozóinknak, megbecsülni őket és versenyképes fizetést adni nekik egész éven át, ezzel itt tartani őket. Az idősebb, tapasztaltabb szakemberek hiánya a jellemzőbb, sok fiatal munkavállalónk van, de nekik még nincs annyi tapasztalatuk, hogy elvezessenek egy éttermet vagy egy konyhát. Az egyik beregfürdői szálloda nyugdíjas szakemberekkel oldja meg, hogy nincs elég szobaasszony, pincér és recepciós. Nagyon szívesen jönnek vissza egyébként nyugdíj mellett után is, és hát ez nekünk nagyon jó, mert átadják a tapasztalatukat a fiatalabb generációnak. Igyekszünk megoldani, ilyenkor diákokat toborzunk, gyakorlati helyként is megkeresnek minket iskolákból, és igyekszünk minél több diákot itt foglalkoztatni ilyen keretek között. Leginkább a szakács és a felszolgáló szakmát emelném ki. Ezen a két területen foglalkoztunk, de volt már nálunk recepciós gyakornok is. Olá Gábor séfhelyettes szerint, ha egy munkahely innovatív, akkor a mai generáció is újra rátalálhat a szakma szépségére. Önbizalmat ad, és ezen belül fejlődni és a kreatív gondolkodásmódot ki lehet, tovább lehet adni, tovább lehet fejleszteni. Ezáltal érdemes olyan éttermet választani, ami saját magát is fejleszti, nem pedig elavult és nem pedig csak kihasználja a dolgozókat, és bármilyen kéréssel fordulunk a vezetőség felé, azt teljesíti, ezáltal lehet fejlődni, lehet új étlapokat nyitni, új tányérdíszítéseket véghez vinni. A szakemberek bíznak abban, hogy a vendéglátás javuló jövedelmezősége, a bérek emelkedése pozitív változásokat indít el az ágazatban. Juhász Adrián családjával, a barátaival Szirma Besenyőről érkezett ide. Nem új számukra a környezet, ugyanis nyaralójuk van a településen, amit két hetente igénybe is vesznek saját kikapcsolódásuk kedvére. A strand területe nagyon alkalmas kisgyermekek időtöltésére is, hiszen a parton lehet homokozni, illetve kavicsokat, kagylókat gyűjteni a gyermekek nagy örömére. Itt van nyaralunk, és lejárunk nyáron két hetente körülbelül a szezonba, amíg tart. Miért szerettek ide jönni? Kikapcsolódni, barátokkal lenni, jót főzni, sétálni, bulizni, jókat inni, jókat kajálni. Miért előnyös az ilyen jellegű strand például a gyerek számára? Hát neki elég kötetlen azért itt. Igazából ma akartunk hajózni, csak az időjárás nem engedte. Vetítőzni nem nagyon szoktunk, ő még túl kicsi, ez nem bírja a sokáig tartó ülőprogramot. Igen, tehát ne itt neki jó homokozni, a kavicsokban nézegetni, a kis kagylókat gyűjteni. Úgyhogy neki azért így elég kötetlen emiatt. Pap Gábor Tisza Szent Mihályról érkezik Abátszalókra, évente legalább egyszer, mint egy 6-8 fős baráti társasággal. Idén egy helyi vendégházban kaptak szállást, ami azért is tetszik nekik, mert lehetőségük van a strandolás után az este folyamán egy jó kis bográcsozást megejteni. 2002 óta járunk minden évben ide. Általában baráti körrel szoktatok jönni? Igen, így, szinte ugyanaz a népességgel. 6-8 fő. Hogy szoktatok ilyenkor megszállni? Hát ahol helyet kapunk. Általában mi a tapasztalat, hogy ebben az időtájban, június végén hol van még szálláshely? Most egy lakásba, vagy mi? Milyen házba kaptunk helyet? Melyik az a rendezvény, amire mindenféleképpen el fogtok jönni az idei szezonban, ide a Abátszalókra? Mi általában a focira szoktunk eljönni. Nem tudom, hogy idén lesz-e. Ez a homokfoci bajnokság, azt szoktuk megnézni. Karámvölgyi Ágoston Kiskunmajsáról először látogatott el az Abátszalóki szabadstrandra. Elmondása szerint jó a víz, nincs tömeg, igazodik a gyerekek igényeihez a környezet, és rendezett a park, ami számukra nagyon fontos. Egy falusi vendégházban sikerült szállást találniuk, ami úgy gondolják, hogy igazodik a település hangulatához. Szeretnének ellátogatni a Tiszatavi Ökocentrumba, Poroszlóra. Jó a víz, rendezett a part. A gyerekeknek miért előnyös egy ilyen partszakasz? Szerintem játszhatnak, szem előtt vannak, nincs semmi gond velük. Tehát ők még nagyon sportosak, szeretnek focizni, meg sportolni, de most például jetskizni szeretnének, de hát az egy picit drága. Hát motorhajózni fognak. Nektek miért tetszik itt ez a part? Már lehet menni gyeskizni, meg motorhajózni. Hát voltunk már itt Poroszlón az ökoházban, de szeretnénk még elmenni a hétvégén oda, mert akkor még kisebbek voltak a gyerekek, és nem érdekelték annyira őket ezek a
nagyobb halak, akváriumok, állatok, most már ők jobban megértik ezt. Pályázati program célja a Karcag és Térsége Tehetségsegítő Tanács területén működő tehetséggondozói hálózat hatékony együttműködésének bővítése, a jó gyakorlatok széles körben való megismertetése, a tehetségekkel foglalkozó pedagógusok együttműködésének támogatása, a meglévő jó gyakorlatok térségi szinten történő feltérképezése, bemutatása, adaptációja során a tehetséggondozó szakemberek új módszerekkel ismerkednek meg, melyeket saját gyakorlatukba beépítenek. A pedagógusok számára szervezett team munkák segítették az együttműködést, feltárták a tehetséges gyermekek problémáinak lehetséges okait, megoldási lehetőségeit. A projekt során figyelemmel kísértük a tehetségigéretes gyermekek szociális kapcsolatainak alakulását, konzultáció keretében segítettük a tehetséggondozó műhelyvezetők fejlesztő munkáját. 2018. március 28-án megvalósult szakmai fórumon a Karcag és Térsége Tehetségsegítő Tanács hatáskörébe tartozó tehetségpontok és a tehetséggondozás iránt érdeklődők szakmai előadásokon, konzultációkon újszerű lehetőségekkel ismerkedtek a támogató együttműködés érdekében. Szakmai programok keretében a tehetséggondozásban kiválóan működő tehetségpontok gyakorlatának bemutatására, tehetséges gyermekek bemutatkozására, kapcsolatok építésére került sor. A területi kiegyenlítettség érdekében szakmai segítséget nyújtottunk tehetségpontok alakításához térségünk településein. A Süsű a sárkány főcímdalát énekelték a gyerekek Csukás István szülővárosában Kisújszálláson, a mesehősről elnevezett játszótér megnyitóján. Kece István, a település polgármestere elmondta, hogy régi álmuk vált valóra a játszótér megépítésével. Nagy örömünkre végre megépült a Süsű játszótér, Csukás István elképzelése alapján, az ő figuráival, a várral együtt, hiszen mi nagyon szeretünk a városunk szülötte Csukás István emlékének adózni. Az emlékét csak azért mondom, mert hogy nem Kisújszálláson lakik, és szeretnénk ezt hosszú távon is ilyen fizikailag megvalósult formába is megjeleníteni. Hát igyekeztünk a jellegzetes karaktereket megjeleníteni, természetesen Süsün kívül itt van a királylány, itt vannak a mese hősei, a vár önmagába, és hát itt vannak a gyerekek, és ez a lényeg, ahogy látszik a háttérben, hogy nagyon nagy sikere van, és nagyon várták már a kisújszállási gyermekek, hogy megnyissuk ezt a csoda játszóteret. Topos beruházás keretében, Zöldváros program keretében valósítottuk meg, 93 millió forintba került. Ezt talán zárójelbe tenni, mert nem ez a lényeg, hanem az, hogy végre sikerült átadni, és sikeres pályázatnak, sikeres programnak köszönhetően meg is valósult. Kovács Sándor, a térség országgyűlési képviselője kiemelte, hogy az új játszótér ideális helyszín a családi kikapcsolódásnak. Egyszerűen ez nem csak egy új játszótér, hanem egyedülálló játszótér, hiszen Kisújszállás szülötte Csukás István álmai, meséi elevedenek itt meg, még egy ilyen játszótér az egész világon nincs, és hát nem is kerülhetett volna a jobb helyre, hanem arra a településre, arra a városra, ahol Csukás István szelleme, mesében felnőttek, és azt látom, hogy értő fülekre és értő kezekre, szemekre talált, ezt a kisújszállási gyerekek nagyon értékelik. És hát valamikor a három szakértőmmel, a három fiammal nekem is át kell jönni, meg kell nézni ezt a játszóteret, mert azt gondolom, hogy Párját ritkítja, és a környék a nem Magyarország egyik legszebb, leghangulatosabb, legmókásabb játszótere épült itt. És azt mondom, hogy ennél szebb és jobb körülményeket nehezen is kereshetnénk. Én azt gondolom, hogy ilyenkor a családok évében erre is kell gondolni, hogy a gyerekek ne csak a számítógép, ne csak a televízió képernyője előtt üljenek, hanem önfeledten játszanak, mozogjanak, mászkáljanak, és a fantáziájukat mozgassa meg az ilyen egyedülálló és Párját ritkító játszótér. A gyerekek hamar birtokba vették az új játszóteret, a szülők pedig nosztalgiázhattak a figurákat látva. Nagyon vártuk, ez egyik kedvencünk Süsű,
Úgyhogy egész délután erre készült, hogy mikor érkezik el ez a pillanat, hogy megnyissák a játszóteret. Kisújszálláson a most átadott Süsü játszótér mellett Bagaméri a fagylaltos és pompom szobra állít emléket Csukás István munkásságának, amit a jövőben újabb alkotások követnek. Kedves nézőink, Háttér című magazin műsoron következik. Köszöntöm nézőinket, Csillag Barnabással, a karcagi zsidó hitközség elnökével beszélgetünk. Minden évben most is megemlékeztek a karcagi zsidó áldozatokról. Azt gondolom, hogy egyre többen jönnek el, és egyre többüknek fontos, nem csak karcagiaknak, hogy megemlékezzünk a mártírokról. Köszöntöm én is a kedves nézőket. Igen, minden évben megemlékezünk a karcagról elpusztított zsidó hittestvéreinkre, és hála Istennek minden évben egyre is többen és többen vannak a megemlékezők. Ez mindenkinek nagyon fontos, hogy tudjanak róla, hogy ilyen volt, ilyen történt, és erre emlékezni kell. Nyilvános meghívóval hívtuk a karcagváros lakosságát erre a megemlékezésre, és nagy örömöm számomra, hogy nagyon sokan megtiszteltek bennünket a jelenlétükkel. Azt gondolom, hogy a jelenlévő holokauszt túlélőknek egyrészt ez érzelmileg is nagyon megterhelő, hogy itt visszagondolnak ilyenkor, de másrészt meg egy picikét jó érzés is, hiszen sokan emlékeznek rájuk, és ebben a közösségben még biztonságban érzik magukat. Valóban kettős érzés lehet ez, de nekünk nagyon fontos, és nagyon nagy öröm, hogy itt vannak velünk, és ezért is emlékezünk meg rájuk külön. Most itt a megemlékezés alkalmával minden kedves jelenlévő túlélőnek egyetlen szál fehér rózsát adtunk, ezzel is tiszteletünket, hálánkat és reményünket fejezzük ki irányukban. És hát a 6 gyertya meggyújtása is jelképes volt, hiszen ahogy ön mondta, az 1-1 milliót jelent, és kiszámolta, hogy mennyit kellene itt állnunk a 6 millió áldozat tiszteletére, de azt hiszem, hogy ennek a jelképes gyújtásnak egy picit a város felé is van egy jelzésértéke. Amikor a beszédemre készültem, akkor én is elgondolkodtam, hogy hogyan lehetne azt jól érzékeltetni, hogy mégis mi ez a 6 millió. Tehát amikor így mondunk egy számot, ennek így nem mindig van az emberben tartalma, de azért, hogyha egyetlen percig állnánk itt 6 millió áldozatért, akkor mondtam, hogy nagyon sok évig, rengeteg hónapig és napokig, tehát nagyon hosszú ideig kellene itt állni. Tehát ez megmondom őszintén, hogy én magam is meglepődtem ezen. De emlékeznünk kell, várjuk a lakosságot minden rendezvényünkre, nem csak a megemlékezésre, kulturális rendezvényeket szervezünk, színházi előadást tartunk a Dériné Kulturális Központban, nyitottak a rendezvényeink, nyilvánosak és legtöbbük ingyenes, mindenkit szeretettel várunk, jöjjenek hozzánk, ismerjenek bennünket, és legyünk közösen egy közösség. És hát azt gondolom, hogy a nézőink, akik látják ezt a riportot, ők is elgondolkozhatnak, egy picit csendben tiszteletet adhatnak az áldozatoknak a képernyő előtt ülve is. Így van, mindenki maga módján emlékezik. Voltak olyan hittestvéreink, akik idősek már, 90 év felettiek, nem tudtak eljönni, telefonáltak, írtak, e-maileztek a mai modern korban, már sok variáció van, és mindenki maga módján emlékezik. Van, aki otthon egy csendes főhajtással, van, aki otthon egy saját maga nagyobb közösségébe, és van, aki itt a zsinagógába. Nem a formája fontos, maga az a fontos, hogy emlékezzünk. Azt gondolom, így van. Köszönjük szépen. Köszönöm én is a lehetőséget. Kedves nézőink, mára megköszönöm megtisztelő figyelmüket, maradjanak velünk, mert egy rövid reklám után folytatódik adásunk. Viszontlátásra!